2007-ben, amikor az egyetemet kezdtük Gáborral, ő az ELTE-nél a Pázmányon, akkor gondolkodtunk azon, hogy egy gimnáziumban általa működtetett folyóiratot kellene folytatni, vagy egyáltalán így az iskolai folyóirat alapítás dolgán gondolkodtunk. Egy hallgatón keresett meg Nyerges Gábor Ádám, aki hozzám járt prozemináriumra, és egy fél évet rendesen végigcsinált, nem tudtam, hogy ő egyáltalán ír, vagy valamilyen tervei vannak, és akkor a fél év vége felé mondta, hogy ő szeretne csinálni egy folyóiratot, és mondtam, hogy jó, persze nagyszerű, de hogy én részt vennék-e benne. Hát én mondom, mint micsoda, mert hogy a főszerkesztő az ő lenne. Tehát erre kitaláltuk azt, hogy úgynevezett spiritus rektorként, vagy hát nagyon nagyképű vagyok azt mondani, hogy szellemirányítóként, de hát ez nyilván nem így van, hanem valamilyen hangulati emberként akkor így mégis áldásomat adom az egészre. Közhiedelemmel ellentétben nem vagyok egyike a lap alapítóinak. Ennek ellenére mégis, hát úgymond a lap alapítója vagyok, ez hivatalos szempontból van így, mert én voltam az, aki vette a fáradtságot, hogy bemenjen a lap nyilvántartási hivatalba és megalapítsa a lapot. Arra jutottunk, hogy folyóiratok nagy részt olyan szerzőket közölnek, akiket már más folyóiratok is közöltek. Nem nagyon mernek felfedezni szerzőket. Úgyhogy mi egy olyan lapra gondoltunk, vagy olyat álmodtunk meg, amiben lehetőleg el tudnak indulni szerzők mindenféle előzetes prekoncepciók nélkül. Szép irodalmi folyóiratot szerettünk volna csinálni, és csináltunk is, és fontos hangsúlyt fektettünk az igényességre, tehát nem akartunk mindenkit szerepeltetni, akit kedvelünk, ismerünk, hanem tényleg egy esztétikai, vagyis hát egy képzeletbeli esztétikai mércét állítottunk fel, és hát ehhez mértük hozzá a beérkezett dolgokat. A szerkesztési elvekről, ha beszélünk, akkor talán azok voltak a fontosabbak számunkra abban az időben. A szerkesztés menetét azt meghatároztuk egyfajta aténi demokrácia mintájára, ahol minden szerkesztő egyformán beleszólhatott a döntésekbe, és mindenkinek volt vétójoga. A legelső apokrif szám nem nyomdában készült, akkor még nem volt kiadónk. Az a lapszám lényegében, mint ma egy tévésorozatnak a pilotja úgy jött létre, teljesen próbajelleggel. Összerakunk egy lapszámnyi anyagot, akkor még nem is voltunk negyedéves lap, hanem annyi volt kiírva a borítóra, hogy megjelenik 2. ritkán. Ez a Tarcsai betördelte, majd elmentünk egy kis fénymásoló üzletbe, magunk kinyomtattuk a lapot, aztán anyáztam egy kicsit a Tarcsait, amiért olyan hülye, egyébként nagyon szép dizájnt választott a lapnak, hogy margóvágóval még le kellett vagdosni mind a, én nem tudom, 40-50 elsőnként kinyomott példányt. Majd azt össze kellett tűzni, tehát akinek olyan legelső apokrif száma van, ami csálén van tűzve, az tudhatja, hogy a főszerkesztő tűzte össze azért. Az, hogy ott van egy ilyen kicsi sárga, de a milyen jellegű lap, amit mi gyártottunk le, az az élmény valami felbecsületetlen. Első nyomdában készült apokrifnak az átvétel volt, amikor is Gáborral ketten sétáltunk vissza Nyugatinál volt a nyomda, és itt egy részt gyalog mentünk vissza az egyetem felé, és elhatároztuk, hogy megadjuk a módját, és beülünk a New York kávéházba. De ezt megkívülsolt, mert kiderült, hogy túl drága. Legszívesebben talán a kezdeti időkre emlékszem, amikor főleg a Tarcsai Zoliéknál szerkesztettünk, valahol Budán lakik, és hát egy ilyen kertes házban, és ott azért nagyon jó volt üldögélni a kertben, viszkizgetve, szivarozgatva, komoly dolgokról beszélgetve, a kéziratok sorsáról döntve. Tényleg pár kis folyácaként, aki nyugatosat játszik. Körülbelül ezt a benyomást keltettük magunkról sokak szemében, és nem volt ez alaptalan. De akkor, tehát az országos megjelenés fordította át ezt a dolgot azzal, hogy most már bizonyosan nem csak játék, amit csinálunk. Mi odáig se úgy éltük meg, de nyilvánvalóan nem volt akkora tétje egy olyan lapnak, amit csak Pesten és mondjuk legfeljebb az íróboltjában és az egyetemi jegyzetboltjában lehet kapni, minthogyha ez alatt mindenhova eljut. Voltak változások,
igazából nagyon érdekes volt látni, hogy 2008 és 2017 között hogyan vált egy egyetemi lap, tulajdonképpen egy országos terjesztésű folyóirattá. És valóban annak ellenére, hogy milyen szerény külsőségek között indultunk, nagyon-nagyon nagyot nőttünk, én úgy érzem, és úgy is látom. És ez most már, tehát az Apokrif most már nem egy diákok lapja, nem egy olyan lap, ahol tulajdonképpen egymás között publikál egy klik, ami szerintem nem is olyan nagyon gyakori, mint hinnénk, hanem ez egy olyan fórum, ahol teljesen kezdők, első publikálók között megjelennek olyan szerzők is, mint mondjuk Térei János például. Igazából egy szép irodalmi lapot akartunk csak csinálni, és hát úgy láttam, hogy most is az. Csak ugye az évek során kibővült a kritikai, illetve az esszé rovattal, de úgy, vagyis mondjam, hogy profilját tekintve azonos az eredeti elképzelésekkel. Szükség van arra, hogy legyen tétje annak, amit csinálunk. Másrészt viszont rengeteg felelősség szakadt a nyakunkba, rengeteg feszültséget szült ez a fajta megkomolyodási kényszer, és nagyon sok minden elveszett a kezdeti vibe-ból. Az Apokrifával egy egészen szerencsés véletlen során kerültem kapcsolatba, ugyanis Felter Zolihoz vettem fel egy kreatív írás órát, ami nekem nem volt semmilyen tanácségemnek részletet, teljesen önszorgalomból és önsanyargatásból vettem fel az óráját, ahol az első szeminárium alkalomkor már így belőle elmondta, hogy egyébként van egy ilyen lap, hogyha mi írunk és verseket, prózákat csinálgatunk, akkor ide lehet publikálni, meg lehet elküldeni neki. És én nekem egyébként is az volt a tervem Pestre fölkerülve, hogy egy lapban publikáljak majd, vagy dolgozzak is esetleg. És az első óra után egyből lerohantam Zolit, hogy igen, így szeretnék dolgozni, hogy lehet bekülni a szerkesztőségbe. Egyáltalán hát az Apokriffal már korán megismerkedtem még az egyetem ideje alatt, és akkor csak mint olvasó. Aztán jóval később egy interjút csináltam a főszerkesztővel, a Nyerges Gábor Ádámmal, és akkor vettem föl tulajdonképpen ezt a kortárs irodalom szálat, és valamikor akkor döntöttem el, hogy újra nekiállok írni. Nyilván Nyerges Gábor Ádám kért meg arra, hogy szerkesztem az Apokrifot, de korábban Rejhet Gábor kért meg arra, hogy életem első kritikáját megírjam az Apokrif Online-hoz. És ez nagyon meghatározó volt, nekem nagyon büszke voltam rá, hogy felkért, úgyhogy számomra maga az, hogy csatlakozhattam az írók köréhez, az egy nagyon fontos momentum volt. És akkor erre tetézett rá, amikor Nyerges Gábor Ádám felkért arra, hogy vezessem az Apokrif Online-t. Szerintem az Apokrif Online nem az én ötletem van. Szerintem Gábor ötlete volt, de lehet, hogy túl jó indulatú vagyok ezzel. Gyorsabban jelenhetnek meg szövegek, nincsen terjedelmi korlát, és annyira nem is koherens, mint egy nyomtatott szám, tehát nem kell annyira, hogy összefüggjenek az ott megjelenő dolgok. Igazából nem volt szerintem a Gábornak, a Nyergesnek olyan nagy elképzelése, hogy most mit csináljunk az online-nal. Én akkor úgy, tehát hogy mondjam, akkor kerültem így képbe, hogy valamit itt csinálnék esetleg a lap körül. És hát úgy, tehát hogy tulajdonképpen szabad kezet kaptam, nem csak a Gábort, hanem hogy mindenkitől, aki így tagja volt a szerkesztőségnek, hogy akkor azzal, hogy hát próbáljunk meg valamit kezdeni. Én pedig örültem a lehetőségnek, és most nem volt az értelme mögött egy olyan nagy ilyen tudatos program, hogy akkor ezt most fölépítjük, egyszerűen csak hát ugye, tehát hogy az, hogy valaki ugye külön foglalkozik egy felülettel, az nyilván azért azzal jár, hogy az változni kezd, meg elkezd valamilyen irányba tartani. Azt gondolom, hogy oldalkocsiból egy önálló orgánummal nőtte ki magát az Apokrif Online. Természetesen összetartozik a nyomtatott folyóirattal, de azt gondolom, hogy most már megállja a helyét önállóan is. Hogy figyelembe kellett vennünk azt is az online szerkesztésénél, hogy az Apokrif egy komoly folyóirat, komoly irodalmi folyóirat, és nívós szövegeket közlünk, meg próbáltak közölni. És így az online-nál is mindenképpen szerettük volna megütni ezt a nívót, de a felület jellegéből adódóan egy kicsit nyitnunk kellett, azt gondolom, az olvasók felé. Ez alatt azt értem, hogy például a zenerovatba fesztiválbeszámolókat is beveszünk, vagy alternatív zenekarokról is írunk, tehát próbálunk egy kicsit szélesebb kört megcélozni, mint a nyomtatottal.
Én alapjövőjét mindig rendkívül borúsan látom, és ez minden értekezlet után lejátszódik ez a kis intermezzo, hogy én egészen kiborulok, hogy hogy az Istenbe lesz ebből lap. A Fráter Zoli pedig nagyon kedélyesen megnyugtat, hogy eddig is volt, azután is lesz, és nem kell állandóan betolni mindentől. Én nem tudok olyan lapról, aki egyedül arra építeni a profilját, hogy pályakezdőket és fiatalokat támogasson. Persze nagyon sokan segítik a pályakezdő költőket, írókat, adnak publikációs lehetőséget, de olyanok, akik kifejezetten csak erre fókuszálnak és minél több tehetséget igyekeznek felkutatni, olyanról én nem tudok, szerintem ezt teszik különlegessé az Apokrifot. Azt szeretek olyan szerzőkkel dolgozni, akiknek még nincs neve, még nem a kánonba tartoznak. Azért nem kell elvitatni azt, hogy én magam is kezdőszerkesztőnek tartom magam, majd 50 évesen talán azt mondom, hogy már egy kicsit kevésbé kezdőszerkesztő vagyok. Hát itt nagyon fontos az a szempont, hogy szöveg számít, és nem a szerző, nem valamiféle politikai, vagy bármilyen meghatározottság, vagy előzetes ismerettség. Biztos, hogy ezek a tényezők is belejátszanak ebbe, de inkább csak nagyon mellékesen. Én azt vettem észre, amikor szerkesztettük ezt a folyóiratot, akkor ezt tudtam addig is, de most belülről is láttam, hogy minden szövegre egyforma figyelmet fordított az összes szerkesztő, és tényleg csak az számított, hogy elég jó legyen az az adott szöveg. Én azt érzem, hogy az Apokrif egy folyamatosan változó, mozgó, amorf képlet, aminek közben van mégis valami állandó önazonossága, és egy olyan, szerencsére azt hiszem nem, de ez az olvasók majd eldöntik, hülyeség, hogy én minősítsem, bízunk benne, hogy nem alacsony szintje, ami változatlan, ami töretlen. Ha ezt a szintet mindig tudjuk egy kicsit emelni, anélkül, hogy nagy visszaesések történnek közben, akkor minden, amit ezelőtt elmondtam, azt a másodlagos kérdés. Romantikus, hülye és konzervatív dolognak hangzik, amit mondok, meg főleg nagy közhelynek, de egyébként a lényeg az az, hogy mindig egy ilyen jobb lapszámot készítsünk, mint az előző volt. Ha ez megvan, akkor nagy baj már nem lehet ez alapjövő.